Köszönöm szépen, nagy szeretettel köszöntelek benneteket, és nagyon jó, dicsőítő csapatokat hallhattam az elmúlt percekben, órákban. Így nagyon nehéz így megszólalni, mert kicsit most le kell talán kicsit csendesednünk, meg jobban odafigyelni Isten igéjére. Néhány gondolatot hoztam, 20 percem van, amivel bátorítani szeretnélek benneteket Isten dicséretére, hogy miért dicsőítsük az Istent. Sokszor azt talán gondoljuk, hogy a dicsőítés a gyülekezetben, vagy az egyházban, az valahol egy liturgikus eszköz, amivel kitöltjük az igehirdetés és az egyéb programpontok közötti időszakokat, vagy hogy ezzel, minthogyha önmagunkat szórakoztatnánk, de nem, a dicsőítés meggyőződésem szerint talán a legfontosabb kérdésre adja meg a választ. És egy igét is hoztam erre a mai délutánra. Ez a Jelenések könyvéből, annak az 5. fejezetéből való, egy mennyei dicsőítésből, de majd még néhány ilyen mennyei dicsőítésből olvasok nektek egy szakaszt. Jelenések 5.11. És láttam, és sok angyal hangját hallottam a trónus, az élőlények és a vének körül, számuk 10 000-szer 10 000 és 1000-szer 1000 volt. És így szóltak hatalmas hangon: méltó a megöletett bárány, hogy övé legyen az erő és a gazdagság, a bölcsesség és a hatalom, a tisztesség, a dicsőség és az áldás. Igen, és hallottam, hogy minden teremtmény a mennyben és a földön, a föld alatt és a tengerben, és minden, ami ezekben van, ezt mondta: a királyi széken ülőjé és a bárányé az áldás és a tisztesség, a dicsőség és a hatalom örökkön örökké. A 4 élőlény így szólt: Amen, és a vének leborultak, és imádták őt. Amen. Testvérek, ez a mennyei dicsőítésbe enged bepillantást egy kicsit, és nem tudom, hogy a jelenlevők közül hányan vagytok már Isten gyermekei azzal a reménységgel, hogy mi is a mennybe tartunk, és egy napon mi is ott fogunk állni ezelőtt a trónus előtt, ahol ott van az Atya, ott van a Fiú, ott a Szentlélek, és a trónus körül hatalmas nagy tömeg, egy sereg, angyalok seregei, és ott leszünk mi is, a megdicsőült sereg. És aztán a Biblia leírja, hogy mi is ott fogjuk dicsőíteni, imádni azt, aki a trónuson ül. És amikor mi azt imádkozzuk a mi atyánkban, hogy amint a mennyben, úgy a földön is. Szoktátok imádkozni? Akkor ugye azt imádkozzuk, hogy ahogyan történik a mennyben, úgy történjék itt a földön is. És hogyha a dicsőítésről elmélkedünk, gondolkodunk, akkor nem lehet más minta számunkra, mint a mennyei dicsőítés. Mert Isten azt akarja, hogy amint a mennyben, úgy a földön is. Ahogy a mennyben dicsőítik a trónoson ülőt, úgy itt ezen a földön is. Azt gondolom, hogy ettől még egy picit távol vagyunk, mint szellemi értelemben, mint megértés tekintetében, mint lehet, hogy hozzáállás tekintetében, de tanulnunk kell, és erre nyitottnak kell lennünk. És nem tudom, hogy azért jöttetek el, hogy ma így dicsőítjük az Istent, amint a mennyben, úgy itt a földön. Azért, mert méltó a mi Istenünk arra, hogy őt dicsérjük és magasztaljuk. És a dicsőítésnek a legnagyobb kérdése az, hogy milyen az Isten. Tulajdonképpen az egész világnak ez a legnagyobb kérdése, hogy milyen az Isten. Sokan azt gondolják, hogy a legnagyobb kérdés a világ számára az, hogy van-e Isten, vagy nincs Isten. Én mielőtt megtértem volna, én magam mindig azt gondoltam, hogy van egy Isten, de nem hittem benne. Azért, mert számomra az Isten egy megbízhatatlan, kiszámíthatatlan, gonosz valaki volt. Én nem akartam rábízni az életemet. És nagyon sokan, akik ma azt mondják, hogy ateista vagyok, az nem azért ateista, mert hogy nem hinné el, hogy van Isten, hanem azért, mert nem hiszi, hogy ez az Isten jó. Az egész világ, a teremtett világ egy lázadásban van. Abban a lázadásban, hogy nem akarjuk, hogy az Isten uralkodjék felettünk, azért, mert számunkra az Isten nem jó.
És ezt a igazságot, vagy ezt a hazugságot akarja elhitetni a világgal a sátán. Azért munkálkodik, hogy az emberekbe ezt a bizalmatlanságot oda bele helyezze a szívekbe, hogy ne higgyetek, ne dicsőítsétek az Istent. Amikor a rómabeliekhez írt levélt olvassuk, akkor azt látjuk, hogy a bűn az volt, hogy az emberek megismerték ugyan az Istent, de mégsem dicsőítették őt, hanem helyette mindenféle bálványokat készítettek. Miért? Azért, mert számukra az emberek nem ismerték meg az Istent, nem tudták azt, hogy az Isten jó, az Isten méltó arra, hogy odaadjuk neki az életünket, hanem Isten nem törődik velünk. De amikor mi megismerjük az Istent, olyannak, amilyen, és már pedig hol ismernénk meg Istent olyannak, amilyen? Ott a Golgota keresztjén. Ott ismerjük meg az Istent. Ott mutatkozik meg leginkább az, hogy milyen az Istennek a szíve. Hogy úgy szerette Isten a világot, hogy egyszülött fiát adta, hogy aki hisző benne el ne vessze, hanem örök élete legyen. Én amikor 32 évvel ezelőtt otthon a saját szobámba olvasva a Bibliát, még ott voltak a szívemben gondolatok, érzések Istennel kapcsolatban, és amikor Jézus keresztre feszítésének a történetét olvastam, akkor összetört bennem az a hamis istenkép. És én akkor megértettem, hogy az Isten jó, hogy az Isten szeret engem, hogy az Isten méltó arra, hogy őt dicsőítsem, hogy neki adjam az én életemet. Vajon megismerted-e Istent olyannak, amilyen? Megismerted-e Jézus Krisztust, és Jézus Krisztuson keresztül Istennek a szeretetét? És amikor azt az ember megismeri, egyre jobban megismeri, egyre jobban belemélyed a szívében az Istennek a szeretete, annál jobban kezdi el dicsőíteni az Urat. Ez a következménye. Az Isten ismeretéből fakad. És itt, amikor a mennyei dicsőítésről olvasunk, ahol angyali seregek veszik körül, itt azt olvasunk, hogy 1000x1000, 10 000x10 000 angyal. El tudjuk képzelni, hogy mekkora dicsőítés van a mennybe? Hát el tudjátok képzelni, milyen hangjuk van ezeknek az angyaloknak? Bizonyára mindannyian teli torokból kiáltják, hogy méltó a megöletett bárány. Mert megismerték Jézust. A 4. fejezetben is van egy dicsőítés. Ott akkor még csak azért dicsőítik a teremtett lények ott a mennybe az Istent, hogy méltó vagy Urunk és Istenünk, hogy tied legyen a dicsőség, a tisztesség és a hatalom, mert te teremtettél mindent, és minden a te akaratodból lett és teremtetett. Akkor még csak azért tudják dicsőíteni az Istent ott a mennybe, még a 4. fejezetben, a Jelenések könyvébe, mert az Isten megteremtette a világot. De ha már csak azt ismerjük, még csak az Istenből, hogy az Isten a teremtő Isten, már azért méltó, hogy őt imádjuk, de amikor megismerik Jézust ott a mennybe, el tudjátok képzelni, mikor Jézus itt volt a földön, az egész menny a földre figyelt. Az összes angyal. És nézték Jézust. Mit tesz Jézus? És ott a mennyben az angyalok sokszor elképzelem, hogy sírtak. Amikor látták Jézusnak a szeretetét, ahogy lehajol egy egyszerű emberhez, egy beteg emberhez, és felemeli. És azt mondják, hogy ott van Jézus, ismerjük, itt volt ő az Urunk. De így nem ismertük. És aztán látják Jézust az angyali seregek ott a kereszten. Föntről. Bizonyára mindannyian jöttek volna, mentek volna, hogy mentsük már meg Jézus, de az Atya mondja, nem mehettek. Még nem értik. De aztán megértik, felfogják, hogy azért van ott Jézus, a világ mindenség ura, az, aki teremtette a világ mindenséget, és ott volt a teremtésnél, mert ennyire szeret. És az angyali seregek is ott a kereszten ismerik meg igazából az Istent. Ott lesz számukra nyilvánvalóvá az, hogy kicsoda az Isten. Ezért a mennybe elkezdenek egy új éneket énekelni. Nem azért énekelnek a mennybe új éneket, mert a régit már megunták, az kiment a divatból, most már kell egy új éneket énekelni, hanem azért énekelnek új éneket, mert
megismertük új módon az Istent. Valami új dal születik a szívükből, és ez a dal most már a báránynak az éneke. És ez zengik örökkön örökké, és ebbe a dicsőítésbe fogunk majd mi magunk is bekapcsolódni. Ez így van? Amen? Szeretnétek? De azt mondtam, hogy amint a mennyben, úgy a földön is. Mert hogyha meglátjuk azt, hogy a mennyben mit értettek meg, vagy mit értenek meg az angyali seregek, és hogyan dicsőítik az Istent. Úgy van leírva a Bibliában, hogy amikor meglátják a trónon ülőt, meglátják a megöletett bárányt, akkor még azok is, akik nagyon-nagyon dicsőséges lények ott a mennyben, még korona van a fejükön, nem tudjuk pontosan, hogy ki ez a 12 vén, akiknek korona van a fejükön, vagy 24 vén, de ez a 24 vén is leveszi az ő koronáját, oda teszi a trónushoz, és leborul a trónuson ülő előtt. Ez kifejezi azt, hogy milyen dicsőítés méltó az Istenhez. Hogy mi nekünk is leborulni Jézus előtt. Lehet, hogy itt nehéz most nekünk leborulni szó szerint erre a kőre. De lélekben vajon ebben a lelkületben vagyunk itt, hogy meghajtom a térdemet. Ott vagyok az Isten előtt. És én pici vagyok, ő meg hatalmas, de fölemelem az ő nevét. És az, hogy milyen módon dicsőítik, leborulva, hogy akár hatalmas hangon imádkoz, vagy énekelve, az azt jelenti, hogy igen, kifejezhetjük a mi érzelmeinkkel az Isten felé azt, amit gondolunk, amit érzünk. Lehet tapsolni, lehet sírni, lehet leborulni az Isten jelenlétében, lehet nagyon őszintének lenni. És igazából az a Istennek tetsző dicséret, amikor nem csak, hogy éneklünk azért, mert jók az énekeink, hanem látjuk magunk előtt azt, akinek éneklünk, akiért éneklünk. Egy következő szakasza ennek a Jelenések könyvének a 7. fejezetében található. Ott is van egy dicsőítő ilyen szakasz a Bibliában. Azt olvasjuk, ezek után láttam, íme nagy sokaság volt ott, amelyet megszámlálni senki sem tudott, minden nemzetből, minden törzsből, minden nyelvből, minden népből, a trónus előtt, a bárány előtt álltak, fehér ruhába öltözve, kezükbe pedig pálmaágak, és hatalmas hangon kiáltottak. Az üdvösség a mi Istenünké, aki a trónuson ül, és a bárányé. Az angyalok mind, akik ott álltak a trónus, a vének és a 4 élőlény körül, arcra borultak a trónus előtt, és imádták az Istent. Eképpen. Ámen, az áldás, a dicsőség, a bölcsesség, a hálaadás, a tisztesség, a hatalom és az erő, a mi Istenünké, örökkön örökké. Ámen. Itt már azt látjuk, hogy nem csak az angyalok vannak ott, nem csak a 1000x1000, 10.000x10.000 angyali sereg, hanem láttam egy megszámlálhatatlan, nagy sokaságot fehér ruhába öltözve. Hát kik ezek? Ki ez a nagy sokaság, akik fehér ruhába öltözve, pálma ágakkal megjelennek a mennybe, és leborulnak a bárány előtt? Ez az elragadtatott sereg. Azok, akik az utolsó időkben Jézus Krisztus nevéért akár váltsághalált haltak, akár azok, akik kitartottak, akiket kiragadja az Isten erről a világról, és megjelennek ott a mennybe. Én amikor ezt a történetet látom, akkor olyan vágy van a szívemben, hogy én is ott akarok lenni. Te is ott akarsz lenni ezek között a fehér ruhások között, akik ott vannak a trónus körül, az angyalokkal körülvéve, és együtt dicsőítik a trónuson ülőt. És ez is egy fontos történet a Bibliában, hogy az Isten miközben a földön egyre nagyobb nyomorúság lesz, miközben háborúk lesznek, csapások lesznek. Ha olvastátok a Jelenések könyvét, mintha egy horror lenne. Tehát olyan dolgok történnek, amiket most el sem tudunk képzelni. Most is sokszor panaszkodunk, hogy milyen ez a világ, de ennél sokkal rosszabb lesz. De milyen döbbenetes az, hogy miközben egyre nyomorúságosabb lesz ez a világ,
mennyben egyre nagyobb az Isten dicsérete. És végül eljön majd az a pillanat, amikor az Úr Jézus visszatér erre a földre, és megtörténik majd a bárány mennyegzője. Itt is azt olvassuk, Jelenések könyvének 19. fejezet. És hallottam, hogy valami nagy sokaság hangját, mintha nagy vizek zúgása, és erős mennydörgés hangja volna. Halleluja, mert uralkodik az Úr, a mi Istenünk, a mindenható. Örüljünk és újjongjunk és dicsőítsük őt, mert eljött a bárány mennyegzője, és felkészült mennyasszonya, és megadatott neki, hogy felöltözzék fényes, tiszta gyolcsba. Hát csodálatos ez a kép. Ez a történelem vége, amikor már valóban Isten letöröl minden könnyet a mi szemünkről, amikor vége lesz minden harcnak, minden gyűlölködésnek, minden háborúságnak, és eljön a bárány mennyegzőjének vacsorája. És azon a napon azt olvassuk, hogy hatalmas nagy sokaság, milyen jó azt tudni, hogy nem a Jehova tanúinak van igaza, igaz, hogy 144 000 lesznek, hanem itt azt olvassuk, hogy hallottam, hogy valami nagy sokaság hangját. Milyen jó, hogy nem lehet megszámolni. Oda még én is beleférek, meg te is beleférsz. És majd ez a nagy sokaság, azt olvassuk, hogy hatalmas hangon, mint egy erős mennydörgés hangja lenne, zengik Isten dicséretét. És úgy kezdtem, hogy amint a mennyben, úgy a földön is. És ha megismerjük azt, hogy milyen a mennyei dicsőítés, hogy hogyan fogjuk majd dicsőíteni az örökké valóságban az Urat, hogy már most hogyan dicsőítik az angyali seregek az Istent ott a mennybe, azért, mert megteremtette a világot, azért, mert megváltotta a világot, akkor itt a földön talán még jobban kell nekünk dicsőíteni őt. És arra hívlak benneteket ezen a mai napon, hogy dicsőítsük őt. És lehet, hogy könnyű zenével, lehet, hogy régi énekekkel, himnuszokkal. Én azt gondolom, hogy olyan jó azt tudni, hogy a Bibliában is leírva, hogy milyen stílusban dicsőítik az angyalok az Istent. Én azt remélem, hogy az nem valami heavy metal vagy rap zene lesz, annyira nem szeretem, meg a hip-hopot, de valami nagyon csodálatos zene lesz. És képzeljétek el, hogy ott a mennybe nem lesz senki olyan, aki azt mondja, hogy hát én nem szeretek énekelni, nem tudok énekelni. Az is énekelni fog, aki nem tud énekelni, mert az is tud majd énekelni. És nem az a lényeg, hogy te nincs szép hangod, hanem hogy akarod dicsőíteni az Istent. Így hívlak ma benneteket, bátorítalak benneteket, hogy majd itt az én csapatom fog itt állni a Gyulai Baptista gyülekezetből, akik fognak titeket tovább vezetni a dicséretben, hogy ti is dicsérjétek velük az Urat. Azzal a lelkülettel, amint a mennyben. Az Istennek méltó, az Istenhez méltó, a bárányhoz méltó módon dicsérjük a mi Urunkat. Hajtsuk most meg a fejünket és imádkozzunk. Úr Jézus Krisztus, te valóban méltó vagy arra, hogy tiéd legyen minden dicséret, hódolat, tisztesség, imádás. Méltó vagy, mert szeretsz bennünket, mert nem magad akaratát kerested, hanem azért lemondtál a saját akaratodról, jogaidról azért, hogy minket megválts, és az Atya akaratát teljesítsd. És köszönjük neked, Istenünk, hogy megismerhetünk téged. És amikor egyre jobban megismerünk téged, annál jobban csodálunk téged. A te szépségedet, jóságodat, szeretetedet, hűségedet, az, aki te vagy. Segíts bennünket, Istenünk, látni magunk előtt téged. És add, Uram, azt a lelkületet, ami méltó a te dicséretedhez. Hogy miközben ez a világ lázad ellened, és a sátán egyre jobban hiteti el a világot az ő hazugságaival, a te néped kész legyen arra, hogy a te nevedet felemelje. És hogy minél több ember megismerjen téged olyannak, amilyen vagy. Amen. Amen.